Hogyan tudom elérni, hogy a gyerekem figyeljen rám? Apu már megint a telefonját bámulja. Szeretnék jó szülő lenni. Anya lúzernek tart, mert nincs jövőképem. Ha benned is kérdés még, hogy mit jelent a szülő, és mit jelent a gyerek előjelek nélkül, akkor tarts velünk! Hát szép jó napot kívánok! Én Körmőci Iván Péter vagyok, és megkezdem ebben a szent pillanatban a következő podcastünket, aminek a címe Ezek a mai gyerekek és felnőttek. Beszélgetések lesznek a következő hónapokban, években, bízom benne minél több szakértőkkel, olyan emberekkel, akiknek van rengeteg tapasztalata. Az első részben én meghívtam egy olyan férfiút ide közénk, akinek mentál tréneri tapasztalatai vannak, és hogy mit jelent a mentál, mit jelent a tréner, mit jelent a tapasztalat, ezt hamarosan megtudjuk. Én invitálok titeket egy olyan figyelemre, ami nem csak egy videónézésről szól, hanem olyan információk kinyeréséről, amit bele tudtok vinni, bele tudtok csepegtetni a saját életetekbe. És pont ez a lényeg ennek a podcast műsornak is, hogy olyan eszközöket kapjatok, ami gyakorlatban alkalmazható. Hát akkor nézzük is meg ki a mai vendégünk. Szervusz András! Szervusz! Teljes neveden te vagy a Kenyeres András, te így születtél ezzel a névvel? Nagyon jó, hogy ezt a kérdést tetted fel. Miközben bemutatkoztál, én gondoltam, hogy el fogom mondani, hogy nekem van kapcsolatom a te nevedhez, amiről te se tudsz még. És az én eredeti nevem Krivanek András lenne, ha a nagyapám nem változtatta volna meg, jövőre lesz 100 éve ezt a nevet, úgyhogy nem tudom, hogy honnan jött ez a gondolat, de Nincsenek véletlenek. nincsenek véletlenek. Úgyhogy az én nevem Kenyeres már, és az édesapám is az volt, de a történelemről nem biztos fogunk beszélni, vagy nem. Voltak olyan idők ebben az országban, amikor sokan magyarosítottak nevet, és ez a én családommal is megtörtént. Változtatások mindig is voltak, és most az a jó minden egyes napon, hogy lehet változtatni. Viszont az alapkérdésem az igazából nem is a neved, hanem az, hogy te milyen gyerek voltál, hogyan emlékszel vissza magadra, mint gyerekre, az Andrásra, Andriskára, Bandira, nem tudom, hogy téged hogy szólítottak. A Bandit nem, azt utáltam, ezért a bátyám szólított így. Tehát inkább az Andriskám, az a édesanyám szólított, akár még szólíthat is szerencsére még ma. Ez, hát ilyen unalmas, ez a két név, ami létezett, a Bandi nem annyira. És hogyha visszaemlékezek a gyerekkoromra, pont érdekes, pont ezzel beszélgettünk még a műsor előtt, hogy nagyon vannak hasonló emlékek, hogy ma is élek. Tehát én egy ilyen, akkor még nem tudtam, hogy létezik ez a szó, hogy kreatív gyerek voltam, de ez a kitalálni, létrehozni, újraalakítani, ugye én még a szocializmusban felnőtt gyerek voltam, ahol, hogy úgy mondjam, a tárgyakkal, a figyelem elvívő dolgokkal még nem volt annyi problémánk, még itt mondhatnám, hétfőn még tévése volt. Tehát ez az időszak volt. És akkor az ember magának létrehozta a játékokat, az ötleteket, a gondolatokat, a parkba le a srácokkal, tehát új dolgokat létrehozni, kreatívnak lenni, szerintem jó. Felnőttél már? Nagyon remélem, hogy bizonyos részben nem, mert én nagyon hiszem, nagyon jó, érdekes gondolatot olvastam a Abraham Maslow-tól, ahol arról ír, hogy ő szerinte az emberi, nagy szavak, az ember legmagasabb szintjét a gyerekekben éri el, és aztán elrontjuk. Tehát ott van a legnagyobb potenciál a gyermekben, aztán különböző kulturális és társadalmi hatásokkal nyisszantjuk, vagdossuk azt, ami a gyerekben benne lehet, és a legsikeresebbek azok, akik megtartják magukban azt, ami ebben bármi lehet kreatív, nyitott, pozitívan áll a világhoz részhez, úgyhogy remélem, hogy ez még azért megvan bennem, és úgy is alakítom az életemet, hogy lehetőleg ez jelen legyen. Ugye az előbb megkérdeztek téged, hogy milyen gyerek voltál a te nézőpontodból, de ha jól emlékszem, azért az életünk része az is, hogy más nézőpontokat is kapunk, hogy én ilyen vagyok a másik szemszögéből. És ha visszaemlékszel arra, hogy a felnőttek szemszögéből te milyen voltál, jó gyereknek számítottál, rossz gyereknek, vagy van valami egyéb jellemvonásod? Nekem, ugye ez az emlékezés, ez torz, tehát ez egyetértünk. Én úgy emlékszem, hogy jó gyereknek neveztek engem, tehát hogy jó voltam velem, annyira nem volt baj, úgy el voltam. Tehát én rendszeresen voltam otthon. Akkor ezt lehetett csinálni, sokkal inkább, hogy az ember, tehát nem suliban, akkor is valahol voltam, és a gyerekekkel voltam el, tehát ezt gondolom, hogy inkább jó gyereknek számítottam. Azt, hogy mások mit gondoltak rólam, tehát ez a szüleim oldaláról hallom inkább, mert nyilván a gyerekekkel egymás között ezt nem mondják.
azt inkább ők tudnak elmesélni, hogy ők hogyan láttak engem. De hát tudod, hogy van, anyáink, apáink szerintem még sokszor 30 év után is, vagy 40 év ugyanúgy láttak bennünket, mint ami akkora voltunk, pedig azért némi változás az életünkben. Szerinted létezik jó gyerek és rossz gyerek? Vannak ilyen kategóriák? Hogyne? És ez nem mindenkinek ugyanaz a kategória. Mit értünk a jó gyerek alatt? Aha. Az, aki kusba van, nem zavarja a felnőttet, miközben dolgozunk, tehát ez a jó gyerek. Az a jó gyerek, aki... Tehát itt szerintem ez mindig a jó és a rossz kérdésére beszélünk, hogy milyen tartományban gondolkodunk a jóban, és bizony lehet az a jó gyerek egy sok szörnyű dolognak a jele is például, tehát amikor így le van már vagdosva a szárnya annak a gyereknek is már nem mer megszólalni, de jónak mondjuk, és simán lehet az a jó gyerek egészen más. Tehát azt gondolom, hogy itt azért ez egy komplex kérdés tud lenni. Uh-huh. És te például, amikor a te gyermekeidre gondoltál, illetve gondolsz, akkor benned volt, amikor megjelent ez a két jelző, hogy na ez most jó, na ez most rossz. Ezt mennyire tudtad magadban és tisztázni? változik is. Ugye az én két gyerkőcöm, az egyik 18 és fél, tehát már felnőtt embernek mondanánk, de nehéz rálátni így, mert mégiscsak a kislányom, aki azért nem olyan kicsi, a fiam meg 14, tehát ugye sok már változások voltak benne. Volt a kiskorukban jó gyerek az, aki alszik, csönd van, evett, rendben van, ez egészen kicsikorban. Tehát azért emlékszem arra, amikor nem is értettem, hogy lehet napokat átélni 1-2 óra alvással. Tehát, és akkor ezt tekintettük mi a feleségem a jó gyereknek, hogy nyugodtan el van, eszik, iszik, alszik, ahogy kell. Nyilván ma másképp gondolom. A jóra ma úgy gondolok rá, hogy jó hiszemű, nyitott, intelligensen áll a másik emberhez hozzá, tehát lehetőleg nem kirekesztő, és itt már látod a morál jelenik meg. Tehát ahogy nőnek föl, hogy mit tartunk jónak, és mit tartunk rossznak. Milyen értékeket adunk át, és egyébként én nem hiszem, hogy itt a szavakkal adjuk át az értékeket, hanem a tettekkel. És bizony sokszor látom a hülyeségeket is. Volt, hogy te belefutottál ebbe a szavakkal, próbáltad átadni? Mindig befutok, de aztán tudom, hogy nem ezzel működik, mert sokszor szeretnék magamról is hinni valamit, például, hogy mi így gondolkodunk erről, aztán a következő mondatomban meg ennek szembe megyek ez ellen, és akkor látod, jó, van, nagyon okos vagy, Andris, ez most magamhoz beszélek. Könnyen tudsz így nézőpontot váltani magaddal kapcsolatban? Szerintem tudok, biztos, hogy nem mindig. Tehát én felismerem a gyermekeimben sokszor azokat a dolgokat, amelyek, én is ilyen vagyok, és nem mindig tetszik, amit látok. Tehát nem akarom, hogy az jöjjön ki, hogy jaj, de tökéletes minden is, hanem az, hogy van néha nehezebb. Mondok egy példát. Hajlamos vagyok kritikus lenni. És most nem feléjük, gyerekek irányban, úgy mindennek kapcsolatban. Hajlamos vagyok azt mondani, hogy nem vagyok maximalista, de amikor dolgozok együtt emberekkel, azt veszem észre, hogy inkább azt a visszajelzést kapom, de azért sokat várok el. Tehát, hogy mi az én munkamorálom. És ezekre hajlamos vagyok nem rálátni. Hogy lehet, hogy nem mindenki így látja, és akkor elfogadóbbnak kéne lenni, és akkor a bennem lévő, aki az én autentikus énem, szembe megy azzal, aki valóban van, és akkor ilyenkor van egy ilyen belső ellentét, feszülés, hogy elfogadóbbnak kéne, nem kéne annyira kritikusnak lenni. Tehát például ez egy negatív, vagy akkor neked is megvannak a mentális játékaid? Folyamatosan. Hát hogyne. Neked hogy jött az életedbe az, hogy te gyakorlatilag, ha most kívülről nézünk téged, ott vagy mint Dunsztas üveg, Kenyeres András, rá van írva a Dunsztas üvegre, hogy sport, illetve mentál tréner, és akkor így be tudnak téged tenni a polcra az emberek. De utálom ezt a polcot. Ez hogy jött neked ez a polc az életedben? Hát az élet. Tehát én nagyon a könyveimben is szeretek beszélni a tervezésről, de túltervezni nem érdemes az életet. Tehát, hogyha azt most erről beszélünk, hogy a sport véletlenek összeállása, amiben találkozik az én érdeklődési köröm a véletlennel. Tehát nyilván engem kell, hogy érdekeljen valami. Nem árt, ha érdekel a sport. Nem árt, ha érdekelnek az emberek, ugye? Tehát azt mondtam, hogy embergyűlölő, ne foglalkozol emberekkel, mert az nem jó. Tehát, de az, hogy én erre a területre kerülök, az nem egy tervezés volt. Konkrétan, nem tudom, leírtam a könyvembe, és egy partin találkoztam valakivel, akivel rohadtul nem a sportról beszéltünk, egy olimpiai bajnok volt Merc Tamás, hanem a zenéről beszéltünk. Mind a kettőnknek egy passziója, imádja a zenét, és erről 3-4 órát elbeszélgettünk, vagy 5, és ezt folytattuk. És egy emberi kapcsolatból jött aztán egy
egy munka, egy lehetőség, aztán jött a másik, tovább dolgozni, akár válogatott szinten, aztán látsz egy hiányt, hogy azt hiszed, hogy mi van, és rájössz, hogy szinte semmi, hogy bizonyos területeken Magyarországon ki kell mondani, szinte analfabetizmus van a mentális felkészülés tekintetében. Nagy arányban. Nem mindenhol, de jó részt nagy százalékban. Akkor kéne írni erről egy könyvet, megírni. Hát nagy a pofád írni. Amikor a kiadóval elkezdtem beszélgetni, azt mondják, hogy remek. Hány könyvet írtál, András? 0. Hát, akkor valahogy bizonyítani is kéne ezt. Hozzá 40-50 oldalt. Na most ahhoz a 40-50 oldalhoz ennek le kell ülni, fontosnak kell, hogy legyen. Tehát én most kicsit messzire mentem, rengeteg véletlen volt az életemben, amikor lehetőségeket láttam benne. Hogy ez odavisz, amit én szeretnék? Úgy tűnik. Hogy a Virginnek a feje mondta annak idején, ha valami érdekel, de nem vagy még benne nagyon tapasztalt, vagy milyen tudású, vállald el, mert bele fogsz tanulni, nem fogod munkának érezni. És én így voltam ezzel a mentáltrénerséggel. Ezt a szót nem is úgymond találtam ki, hanem azt, amikor a válogatott stábjába bekerültem a vízilabda válogatott mellé, ott a szövetségkapitány, hogy ez a pozíció mellé rakta a nevemet. Tehát, hogy sportmentáltréner. Tehát innen jött. Egyébként a német nyelvből jön ez a világ. Angolban sportsmental coachingnak nevezik ezt. Tréner, edző. A németek sportmentál tréningnek nevezik ezt a kifejezést. Behoztad a sportot, és igen. ugye ott főleg a sportban nagyon fontos a mentál tréninget kiegészíteni, úgymond motivációs eszközökkel. Hogy a gondolkodni sokkal könnyebb. Szerintem ez átfedésben van, de ez nem kiegészítés. Tehát az motiváció, hogy mi mozgat, hogyha nincs motiváció például, akkor miért nem mozgat? Tehát ez a maga mentális munka. Tehát... És a kérdésem az, hogy visszakanyarodva a gyerekkorhoz, hogy téged például gyerekként mi motivált, nyilván helyzetfüggő, hogy mi motivált ahhoz, hogy felporszívozza, mi motivált ahhoz, hogy leüljél tanulni, mi motivált ahhoz, hogy például a lánynak azt mondta, hogy szép a szemed színe. Milyen? Ezek mind különböző motivációk. Okay, neked milyen alapmotivációid voltak ott? Tehát a porszívózás az nem volt egy kedvenc tevékenységem, biztos sokan vannak így a nézők, hallgatók közül. Ott az motivált, hogy vége lesz. Tehát ezt megcsinálom, akkor békén hagynak. Tehát ez fontos, hogy mint egy ilyen társadalmi, egy családi elvárás, hogy nyilván rendbe kell tartani mondjuk a szobádat. Tehát ez elfogadod, hogy ezt kell csinálni, nem élvezem, de azt élvezem, hogy ez meg vagyok, ezzel, akkor mondjuk az a fajta lehatárolás, hogy csináld már, blablabla, tehát nem zavarja az agyamat, és foglalkozhatok azzal, amivel szeretnék. És ez egyébként végigvitte az életemet is. Tehát egyetemen is úgy tanultam, valamikor 10-12 órát kellett naptanulni, én inkább fölkeltem hajnal 5-kor, de legyen egy 6 után egy időm arra, hogy például a bizonyos lánynak a 2 szép szemét közelebbről is megnézhessem, vagy olvashassak olyan könyveket, amik engem érdekelnek, tehát hogy ne csak úgymond ezekről a teendőkről szóljon az élet, hanem azokról is, amik ténylegesen mozgatnak engem, és azok mindig valamit létrehozni. Tehát volt, amikor olyan dolgot kellett megtenned, ami ez a tipikus békalenyelés, amikor azt éled meg, hogy erre most kényszerítettek. Volt, vagy te ezt megúsztad? A kényszerít az erős szó. Aha. Az erős szó, de azért volt, amikor meghajoltam ez a fajta, hát hogy nevezem, polgári elvárásnak, hogy fiam, egyetemet el kell végezni, mert nálunk a családban ezt elvégzik, utána lesz állásod, és például én emlékszem, hogy jó néhány interjúnál egyetem után felháborodva mondtam, nem tudom, anyámnak, vagy apámnak, hogy ez meg nem, le kell nyelni, nem kell ezt olyan komolyan venni, de hát az igazságtalan. Meg ez mekkora, nem tudom, már bocsánat, paraszt volt, hogy viselkedett velem, és ott azért kaptam azt a jelzéseket, hogy nem kell itt forrongani. Mert ugye ők abból a világból jöttek, apámat 4 vették fel az orvosi egyetemre, mert olyan származású volt, hogy az nagyapámat elvitték a gulágra. Tehát abból a környezetben teljesen megértem, hogy ők miért mondták, hogy húzd meg magad. Ez volt az üzenet. Húzd meg magad, rendben lesz az életed. Csak ők viszont arra nem jöttek rá, ez már egy másik világ. Tehát lehet, hogy sokszor jó, nekem nem volt annyira jó ez a húzd meg magad attitűd. Ez egy másik világ, ezt mondtad. És ezt most kiragadnám, mert ugye ennek az egész podcastnek az a címe, hogy ezek a mai gyerekek és felnőttek, és a mai gyerekek fogják majd mondani 20 év múlva, hogy ezek a mai gyerekek, és utána is mondják majd ezek a mai gyerekek, ez mindig megy tovább, és hogy ez egy másik világ most, ami van, hiszen van ez a mozdulat, ami régebben nem létezett. Ez, vagy lehet, hogy balkézzel is megy.
ugye, vagy így Vagy mondod jobbra-balra, vagy neki. régen. Mondod neki csak, hogy De a csinálja. lényeg az, igen, vagy mondod neki, vagy csak kacsintasz, vagy tapsolsz, de hogy ilyen értelemben ezt hogyan tudjuk most hasznosítani? Mondta, hogy ez egy másik világ, mert régebben az természetes volt, hogy mondjuk sorba kell állni a szénért, meg a kenyérért, meg voltak ilyen egyéb szokásmechanizmusok, Bizony. most meg már más a szokás, és ez hogyan lehet szerinted ezt a fajta új ritmust felvenni, még a régi rendszerben szocializálódott embereknek? És a régi alatt magunkat is értem, hiszen azért más nekünk, mint a Hát egy másik szüleinknek. generáció lehet, Aha, így igen. 3-4 generációról simán beszélhetünk. Nézd, ez szerintem egy nagyon összetett kérdés, mert szerintem egyrészt nem más. Tehát emberek vagyunk, akik egy bizonyos fejlődési folyamaton mennek keresztül. Pici gyerekek, nagyobb gyerekek, tinédzserek, ez a szó nem is létezett még egy jó ideje, mert akkor már kisfelnőttként tekintették, ha már 14-15 éves elmentek dolgozni, és aztán egy felnőtt, fiatal felnőtt, stb. Tehát ez azért mindig létezett, vagy jó néhány ezer éve létezett. És olyan genetikailag is megalapozott erősen szerintem mozgatókkal, nem véletlenül 14, 13, 15 éves korban bár elkezdünk a lányok, fiúk után nézelődni. És miért nem úgy kezdünk el 6 évesen? Miért nem csak 42 évesen kezdjük el csinálni? Ezt nem a társadalmunk irányítja, rohadtul nem. Ez egy nagyon mélyen bennünk lévő dolog. Tehát léteznek dolgok, amelyek szerintem szerencsére, thanks God, ha van God, nem tőlünk függnek. Mert szerintem jóval kevesebbet irányítunk, mint gondoljuk magunkra. Pláne a felvilágosult gondolkodású ember, ha mindent is le tudok igázni. Én ebben nagyon nem hiszek, megmondom őszintén. Tehát én ebben a mi mozgásterünk, a nyugati világember ezt gondolja, én inkább együtt gondolok. Tehát, hogy ennyi. De van, mert a társadalmi környezet más. Egy diktatúrában élni, amelyből azt akartam, hogy volt szerencsém, de ez nem egy szerencse, egy puhább részéhez, én örülök, hogy láttam, hogy jelen voltam, hogy apám félt a karácsonyt ünnepelni kihúzott függönynél, mert majd mit szól. Ja, én 12 éves koromig a volt Szovjetunióban éltem. Tehát nem az a szocializmus, ami Magyarországon, hanem ott volt. A felső szomszédunk volt a KGB vezetője a városnak. Aki nem tudja, mi az a KGB, nézzen utána. Tehát az nyilván titkos szolgálat volt. És hogy miért nem tudok én karácsonyt ünnepelni. Szóval vannak olyan határok, amelyek egyszerűen a szabad mozgásodat olyan szinten befolyásolják, hogy ott nem lehet úgy kiteljesedni. Na most ez ma, erre mondom, hogy nagyon más. Ma pont a szabadság, mi lehetek? A lányom ugye egy ilyen döntés előtt van, mi lesz érettség, hova jelentkezzek. Ez egy nagyon komoly probléma volt, mert régen, és nem kell számogatni másik kezeden. Hát hány szak volt egyáltalán az egyetemeken? Szerintem meg kell nézni, 30 éve ezelőtt hány szakon végezhettél, meg ma hány diszciplína van, és mondjuk hány az, amelyik 10 év múlva lesz, de ma még nincs. Tehát majd iszonyatosan, tudom, közhelyi változásban vagyunk benne. Tehát nekünk arra kell figyelnünk, hogy így hagy hozzam meg kedvenc írom mondatát, sokat citálom Nádas Pétert, hogy azt mondta, hogy minden szülő a saját életére készíti fel a gyermekét. Hát csak az ő élete, vagy apámé, ő neki ez volt az igazsága. Nekem is van egy elképzelési igazságom, de a gyerekeim egy másik világba születnek, amelynél például én sokkal kevésbé hiszek például mondjuk a lexikális tudás 1242, 1456, hogy ez mennyire fontos, mint az, hogy mit jelent az 1242, mit jelent az 1456. Összekötni a tudást, gondolkodni, megtanítani a gyereket például, véleményt kinyilvánítani, kommunikálni, tehát nekem sokkal inkább azt mondom, hogy az iskola ezt kell, hogy nyújtsa. Jó messzire elmegyek. Iskolarendszerből különböző van Magyarországon, én sokkal inkább az alternatív iskolarendszer felé húzok, 100%-ba. Mert a másik NAT szerinti, már nem nagyon ismerem, mert mind a két gyerekem Waldorfban járt, tehát azt sem tudom, mi van ott, de tudom, hogy nagyon hasonló, mint ami volt az én életemben. Az sokkal inkább egy ilyen kocka, merre megmondjuk neked, mi legyen a vélemény, ne gondolkodj, tudd, hogy mit kér a mindenkori főnök, a tanár, hogy majd később, amit a főnök kér, azt majd megcsináld. Szerintem ez hatalmas tévedés. Tehát ez az országunknak egy hatalmas tévedés, hogy megyünk előre. Tehát ilyen szempontból, és elnézést, hogy messzire mentem a válaszba, más világban vagyunk benne, és egészen másképp kell mondjuk egy szülőnek hozzáállni a gyerekéhez, és rengeteg kihívásban vagyok ezért benne, hogy mit engedjek, mennyire tőlem függ, elmehet-e, megnézheti, letöltheti azt az appot. Amikor felismered azt, hogy kvázi hibázol szülőként. Igen.
mert esetleg egy Napi régi... szinten. Napi szinten. Olyankor mit teszel? A hibát Néha kijavítom, és néha egyszerűen látom, hogy a kezem csinálja, amit nem kéne, például megteszek dolgot, amiket ők is meg tudnának tenni. Ugye az a Montessori gondolat, amit a gyerek meg tud csinálni saját készségein folytán, azt hagyd, hogy megcsinálja. És tényleg ezt kéne hagyni. Én ezt aláírom, hogy én ezt nagyon sokszor nem tudom megcsinálni, vagy még dolgozom rajta. És olykor magamra pirítok, olykor meg tudom megfogni a kezemet, hogy ne csináljam. Volt, hogy tudtál bocsánatot kérni akár a gyermekeidtől? Igen? Persze. Még egy merészet kérdezek, erre nem készültem, csak érdekel, mert engem például, nekem van 3 fiam, így mint az orgonasípok, és engem például láttak már sokszor örülni, láttak már mérgesnek is, és voltam, amikor láttak engem sírni, mert olyan élethelyzetet hoztam létre magamnak, ahol azt éreztem, és ezáltal ők is, hogy ez most combos, itt azért van mit belelazulni még a helyzetbe. Te ezt a fajta érzelem szabadságot, ezt így meg tudod velük, mellettük élni, vagy bezárod a szobát, és akkor inkább ezt egyedül nélkülük? Szerintem igen. A sírás láttak sírni. Nekem édesapám 3 éve halt meg, tehát igen. Tehát ez egy olyan dolog volt, amelynél nem ezen gondolkodtam, hogy ne lássanak például. Tehát ezen nem gondolkodtam, hanem apa is az, aki lehet, hogy sziklaként van itthon, és sokszor úgy tűnik, hogy mindent meg tud mondani. Egyébként a 2 gyermekem szerintem most kb. Semmi nem jó, amit mondok. Tehát azért az fontos, hogy elmondjam, hogy nem ők lesznek az első hallgatóitok, ahol biztos lesz. Lehet, hogy majd 20 év múlva. De azt gondolom, hogy igen, meg kell tudni engedni. Itt inkább a magad felé a komoly kihívás, hogy te magadnak megengeded-e. Tehát én magamnak például. Mennyire tehetem, mennyire lehetek alkalmanként gyenge. És ez például lehet, hogy más, mint 10 évvel ezelőtt. Tehát akkor lehet, hogy kicsit szigorúbb voltam mondjuk magamhoz, mint amennyire mondjuk ma vagyok. Tehát azt mondom, hogy ez a önegyüttérzés fogalma, hogy hát vannak napok ilyenek, vannak olyanok. Szelavi. Ez azért nem olyan könnyű megélni, de nekem magam irányába. Nyilván most az érzelmi intelligencia, EQ, virágkorát éljük, mindent is hát legalábbis arról való beszélgetés. Arról való beszélgetés, igen. Érdekel engem az, hogy ugye írtál egy könyvet, és majd mesélsz majd róla, hogyha lesz kedved. A figyelem, hogy az mennyire könnyen megoszlik, és milyen az, amikor az viszont összpontosul. Mi múlik az, hogy a figyelmeddel hogyan tudsz te gazdálkodni, hogyan tudok vele gazdálkodni? Van ennek egy receptúrája, vagy ez minden embernek kell egyénileg találnia, hogy nála hogyan működik a figyelem? Zseniális. Mindig az, amit mondtál. Tehát ez is. Ez 3. Is. Abszolút, azt gondolom, hogy valahol nálunk tudjuk irányítani a dolgokat, de nagyon, nagyon nem mindegy, ha most kimész a Pilisbe, és ott úgy vagy az erdőben, és hogy mit láthatsz például, hogy mire mehet a figyelmed, és mondjuk itt a belvárosba kimész, és mi van benne, hogyha rámész az internetre, mik viszik el a figyelmedet. De azt gondolom, hogy még annyi figyelemrablás, és úgy nevezem, hogy figyelemhacking, ami ma van, még biztos, hogy nem volt az emberi történelemben. Tehát mindenki a figyelmünkre állítozik, és azért, mert ebből gazdasági hasznot is. Te emlékszel még arra, amikor bejött az életedbe az első ilyen nagyon látványos figyelemrabló eszköz, mondjuk nekem ilyen volt a Commodore 64. Úristen, floppy, lehet, hogy valaki nem is tudja, mi ez a floppy, igen. Vagy bejött a színes tévé, vagy most főleg a szüleimnél, hogy neked mi volt az első ilyen nagy, ilyen wow, de jó, hogy van a szomszéd. Szerintem nekem nagyon sok figyelmet elvitt a tévé. Tévé? Konkrétan még a legelején a tévé. Tehát, hogy belegondolok, hogy csak néztem, bámultam, hogy hülyébb filmeket. Tehát ma, ha visszanézem, hogy tudtam a Linda című sorozatot bámulni, akkor nagyon rendben volt. De tényleg így. De az egy sztár sorozat volt akkor. Hogyne, nézzek ma. És a kis babettájával ment, vagy nem tudom, mi volt az. De én például nem játszottam sose. Tehát engem a játékok sose kötöttek le annyira, de mondjuk ha tehát én zenéltem korábban, és a zenei szoftverek megismerése, ezért képes voltam 5-6 órát, 4-5 másodperc rész erejéig, tehát a dalban lévő 4-5 másodperc szerkesztés véget egy 5-6 órát a gép előtt ülni. Nem biztos, hogy megérte. Tehát azt kell, hogy mondjam, mert olyan 1,2 ember vette észre azt, hogy ott történt valami, és mi történt. A megszállott típus vagy. Én kicsit ilyen voltam ebből a szempontból. Lehet, hogy vagyok is, tehát csak más részletekkel kapcsolatban, mert meggyőződésem, hogy a zene, a zenésznek, a sport, a sportolónak, az csak egy kontextus. Az sose
a sportról szól, hanem az önmagad kifejezéséről szól. Tehát azt gondolom, hogy visszatérve a eredeti kérdésedre, tudjuk irányítani, de ma nagyon oda kell figyelni, mert vannak olyan cégek, streaming szolgáltatók, most nem mondok egy nagyobb nevet, de van már néhány, ahol konkrétan azt mondták, legnagyobb versenytársunk az alvás, és a másik, hogy már ajánlanak neked olyan filmeket, mert filmek remek dolgok tudnak lenni, tényleg művészek, és a többi. De ez a kifejezés létezik, hogy binge watching. Biztos hallottad már magyarul is írek, darálásra ajánlott. Most olvastam valamelyik nap. Micsoda? Hát, hogy ülj le szombat reggel, ne gondolj a világra a vasárnap estig. Pont meg tudod nézni a 6 évadát valaminek egy kisebb alvással. Azért ezt egy picit elherdásának érzem az emberi kreativitásnak is az időnknek. Meg kikapcsolódni kell, biztosan, tehát filmek, zenék, ezek jó dolgok, de az, amikor az egyik emberi csoport tud nézni egy évadot, vagy 6-7 évadot valamiből volt egy ilyen felmérés, a másik még franciául tanult mellette, és egy alapfokúra eljutott, amíg a másik megnézett 7 évadot mit tudom melyik sorozatból. És ez a világ nem létezett korábban, és nagyon sok embert így megfog, és ez így viszi. És konkrétan, mint Ozzy Osbourne-nak a 80-as évek kiesik. Tehát évek tudnak kiesni ezáltal, és ez szerintem ez olyan, mint a western filmekben, ahol csak egy sheriff volt, és sokkal több gonosz lövöldöző. És ma nagyon kevés a sheriff. És például a gyerekek szempontjából beszélünk, ez szerintem egy komoly probléma. Tehát nem az internet, a applikációk, a játékok a probléma, hanem a milyenek azok, és a mennyi. Tehát a mennyi. Az nagyon-nagyon fontos kérdés. És ilyen szempontból nagyon nehéz nekünk szülőknek okosnak lenni, például akár jogalkotóknak okosnak lenni, mert azért nehéz ebbe. És mire igazodnánk, már megint változott. Bejött a ChatGPT például. 1 éve, 2 éve, vagy mióta. Szerintem ez akkora dolog, tehát az AI megjelenése, hogy majd néhány évtized múlva tudjuk mondani. Már itt is érezzük, hogy van, de ez nem rossz vagy jó. Jó, te ezt mondtam, hogy nagy dolog. Okay. Harari mondta, hogy a vonatta lehet élelmiszerszállítmányt vinni Etiópiába, vagy Auschwitzba embereket. Abszolút. A vonat nem rossz. Igen. Vagy jó. Vagy a kés. Bármilyen eszköz példára, így van. A kérdésem az, hogy ezek a mai gyerekek, ez egy általános kijelentés. Én többször hallottam, hogy ezek a mai gyerekek tipikusan folytatás nem köszönnek. Ezek a mai gyerekek nem engedik át az ülőhelyet a buszon vagy a vonaton. És te mit gondolsz ezekről a mai gyerekekről? Van-e neked jelződ, mi a te személyes véleményed? Te hogyan folytatod ezt? Ezek a mai gyerekek? Sokfélék. Sokfélék. Aha. Tehát én nehezen tudom, ez nekem akkora kategória, hogy foglalkozok kutatással is, tehát hogyha ezt a professzoromnak mondanám, azt mondaná, hogy András, ilyen csoport nincs, hogy ezek a mai gyerekek. Létezik, aki nem adja át a helyét, létezik, aki átadja, és aki nem adja át, azt kihangosítjuk, hogy mekkora izék ezek a maiak, és tehát 10-ből 8 átadná. Tehát én nem tudom, hogy ez mennyire igaz. Azt tudom, hogy generációk között van véleménykülönbség. Mert mi ezt nem így csinálnánk. És ezek a mai gyerekek ritkán fejeződik be, annyira zseniálisak. De egyébként meg igen. Én például a saját gyerekeimre azt hiszem, hogy szabadabban tudnak gondolkodni, hogy mi meg merre leszek. Sokkal kevésbé ezekbe a sílókba gondolkodás. Tehát ez is az mai gyerekek. Nem köszönnek? Előfordulhat, hogy nem köszönnek. Ez pont a sportvilágban hallottam, hogy tiszteletlenek. Erre a válasz. Igen. A tisztelet hova jár? 2 dolog létezik. A státusznak, hogy te vagy hierarchiába feljebb, vagy a presztízs. Tehát valami olyasmit csináltál, amire ők felnéznek. A másodiknál mutasd meg nekem, hogy nem köszönnek. Annak a tanárnak, vagy annak az edzőnek, akire felnéznek. Az első csoportból, aki azért, mert abban a pozícióban van, el tudom képzelni, hogy kevésbé köszönnek, mert kevésbé tisztelik esetleg a hierarchiát, a státuszt. És ezzel tudok majdnem gyerekként is azonosulni. Én emlékszem még arra, hogy jártam órára, és sosem a tantárgyat szerettem, vagy nem szerettem, hanem igazából magát az embert, aki adta. Matekot én voltam, amikor gyűlöltem, voltam, amikor imádtam. Pedig a matek nem változott. Pedig ugyanaz a szabályrendszer, az egy eléggé konstans dolog, és ilyen értelemben a sportok is ugye ez igaz. Tehát pont a Szilágyi Áron mesélt nekem, hogy a vívás az is volt, mert olyan edzője volt, hogy tök jó volt ezt csinálni. És az
Hú, mekkora erő. Tehát a tanár meg az edzők olyan hatásra tudnak lenni szerintem a gyerekek Neked vannak ilyen életében. kulcsfigurák az életedben, akik oda mondtak egy mondatot, edzők, tanárok, vagy lehet, hogy egy sarki zöldségárus volt, aki olyan dolgot mondott, tehát lehet, hogy egy pici gesztus, amitől azt érezted, hogy értékes vagy. De Hogy jó lenne, ha lenne ilyen. Azt mondanám, neked hogy nem volt ez meg? Zéro. Tényleg? Én konkrétan ellene mentem ennek. Tehát én, amikor biológusnak akartam menni kutatónak a gimnáziumomban, a biológia tanárom így ránk, én kétkedően az anyádat, akkor melyik bebizonyítom. Csak azért is? Csak azért. És fel is vettek, és igen. Utána nagyon büszke volt. Visszaverek. Én inkább ezzel találkoztam sokszor, tehát ilyen hitetlenséggel, sokszor hihetetlen tudáshiánnyal. Tehát én most Akkor bekapcsolt a büszkeség. És tudod, hol láttam, amikor külföldi egyetemekre tudtam kijutni már, akár ösztöndíj előadás, stb., hogy én nálunk a professzorhoz be kell jelentkezni, hogy tudjak vele beszélni. Én itt vagyok mondjuk Szent Andrewsban, Skóciában, és a professzor Slater, akinek a magyarra folytott könyvét olvasom otthon, a házába hívott meg bennünket diákokat, és beszélget velünk a fotelnél, a szófánál. Ez mi? Na, őrá például nagyon felnéztem. Ez az attitűd, ez a hatalmas tudás, ami ebben az emberben volt, és ahogy hozzánk állt, és ez megint látod a presztízs meg a státusz kérdése. Tehát én nekem nagyon sajnálom, sokkal inkább voltak írók, tehát képzeletbeli barátok, akik máig egyébként idefeljövet is Eszterházit hallgattam például, és leborulok, mekkora óriások voltak, és még vannak is közöttünk, akik egyébként lehet ugye itt tanulni, ők is tanárok. Csak nem Andrásnak beszél közvetlenül, hanem sok Andrásnak és Péternek, és így tovább. A figyelemhez visszakanyarodva, ha már mi is figyelünk, akkor beszéljünk róla egy picikét. Vannak olyan helyzetek a diákok életében, gyerekek életében, főleg ez inkább szerintem a 4. osztálytól kiélesedik, amikor jönnek a vizsgák, jönnek a számonkérések. Nyilván korábban is van már, csak ott valahogy az egész kezd egyre nagyobb tétet kapni, nem is beszélve a versenyistálóról, amit már úgy hívunk, hogy érettségi. Igen. És hogy ez valahogy nekem hasonlít ez a két világ, hogy készülünk nagy nyelvvizsgákra, érettségire, meg készülünk egy olimpiára, hogy az egésznek van egy óriási tétje, ahol vannak győztesek és vannak vesztesek. Érdemes ebből a versenyszituációból kijönni és másra tenni a figyelmet, vagy úgymond ezt... Hát a sport aztán még durvább. Aha. Mert ott azért tök egyértelmű kigyár. Tehát ott nehezetül kell mondani, hogy mindenki leérettségizett. Az olyan, mint az olimpián, amikor azt mondjuk, a részvétel a fontos. De jó lenne, mindenki ezt gondolná. Egyébként mert rohadtul nem így állunk hozzá, hogy a részvétel fontos. Ha már kint van, akkor jó lenne az eredmény, de már kiskorban is elindult. Szerintem a teljesítmény, a próbára tesszük magunkat, versenyhelyzetbe hozunk magunkat, az nem baj. Sőt, az kell is. Tehát nem szabad ilyen burkot húzni a másikkal szembe, mert egyébként a győzelem is nagyon jó érzés. Tehát nem ellenség a másik, hanem ellenfél, ami benne tud lenni. Azt gondolom, minden áron győzni. Tehát itt van a probléma, amikor tehát igazából bármilyen formában, amikor már utánpótlás edzőket is csak azon mérnek, hogy teljesít a 10 évesek jégkorong csapata, ott már baj van. Mert ott azért ott meg kell szerettetni, mint a biológiát, vagy a matematikát, amit te mondtál, hogy jól érezze magát az a gyerek. Nagyon sok országban például nem is versenyeztetnek komolyan 14 éves korig. Ez a titka szerinted egy tantárgy elsajátításának, hogy szeressük a tanárt, és akkor kedven van tanulni? Maga a személye? És meg legyen egy belső affilitásod is ez a tantárgy irányába. Tehát az én 2 gyerekem olyan szinten másképp áll a matekhoz, pont, ahogy mondtál, és ez nem nevelés kérdése. Ez nem. Ezek gének. Az egyik imádja a matekot, szereti, még azért szerette a matekot, hogy volt matek tanárja. Egyszer azt mondta, szépek a számok. És néztem én is így rá, hogy mi van. Tehát, hogy ennyire különbözően láthatunk dolgokat, tehát kell is az, hogy valakit érdekeljen. Tehát meggyőződésem nem mindenki akar napi a te helyedben ott ülni, mert valaki úgy szétizgolál magát, meg mikrofon, meg fények, kamera, hát nem kell mindenkinek itt ülni. Valakinek tök jó más helyen tud lenni. De azt gondolom, hogy egyrészt a belső indítatás is fontos, meg a másik, hogy megtalálod azt a dist, azt a helyet, ahol téged tud tanítani a megfelelő tanár, ahol a kettő találkozik, és abból valami csoda tud létrejönni, mert akkor benne lévő potenciált maximalizálhatod. Volt, hogy azt tapasztaltad akár a gyermekeidnél, akár pedig a klientúrádnál, akik ugye sok sportoló, neves sportoló akár, hogy elveszítették úgymond azt a belső tüzet, hogy tanuljanak, akár lehet, hogy még hónapokra, vagy akár évekre is, hogy ezt a tüzet hogyan lehet fellobbantani, akinek egyébként ez ott volt. Abszolút.
Ez nem egy ritka dolog. Tehát Nem? főleg a legmagasabb szinten a sportvilágában hozhatom a klienseknél, ahol olimpikonnal ül szembe, és azt mondja, hogy mondjuk nem akar már válogatott lenni. És akkor felteszek, és mi van? Mindenkinek ez az álma. És akkor rájössz, hogy mondjuk azt mondja, figyelj, 10 éve nem volt nyári szabadságom. Összesen 1 hetet tudtam az utóbbi 10 évben mondjuk pihenni. Aha, így összerakod dolgokat, és mondjuk van már családja, már prioritásai változnak, te is 3 gyerekkel, 2-vel, szeretnél látni mondjuk a családja, elkezded megérteni, és akkor megnézed, hogy oké, eredetileg miért kezdtél sportolni, mind mozgatod, megpróbál nézegetni, hogy ez a tűz megtalálható, és alkalmanként igen, időrend újraalakítással például lehet változtatni. Nem minden erről szóljon. Nekünk maga Messi mesélte annak idején, ugye a foci legenda, hogy a családja lett, egészen másképp kezdett a focira nézni. Már nem az mindenek a teteje, sokkal lazábban állt hozzá. A családja mindene. Ez a legfontosabb. És ez egyébként tud levenni nyomást is a válladról, nem? Tehát, hogyha ebben jó vagyok, csinálom, teszem a dolgot, de ha most nem sikerült, hazamegyek, és ott a 3 gyerekem, és tök jó el vagyok, köszönöm szépen, ez minden rendben van. És van olyan véglet is, amikor nem jön vissza az a tűz. De hát az miért baj? Gyerekeknél ugye, ha egyszerű tanulási helyzetekről beszélünk, ott még ugye nincs az, hogy nekik, bár lehet, hogy a nyári szünetet valakinek végig kell dolgoznia, szóval nincs úgymond kikapcsolódása. Nem tud gyakori, de nyilván 15-16, hogy lehet, 16 évtől lehet dolgozni? 16 évtől lehet, igen. Szóval tegyük fel, hogy az alaphelyzet az, hogy van nyári szünet, és hogy tudják kipihenni úgymond az évet. A kérdés az, hogy egy gyereknél hogyan lehet szerinted felébreszteni? Az, hogy egyáltalán üljél le, önmagadért tanulsz, zárójel, meg persze miattam is, nyilván oda kerülhet akaratlanul egy szülőnél, főleg, hogyha nem arról beszélünk, hogy mindenki tökéletes szülőnek születik. Általában ez nem történik meg. Elég jó szülőnek kell lenni, vekerni szólod, csak aztán húzzuk meg, mi az elég jó, ugye? Mi az elég jó? Nagyon nehéz kérdés. Nézze meg mindenki, pedig Jó anya voltam című színházi darabot, ahol egy többszörös gyilkos anyja mesél arról, hogy pedig ő jó anya volt. Tehát azért nehéz kérdés. Én azt gondolom, hogy hozunk magunkkal rengeteg meggyőződést, amiben jó dolgok is vannak társadalmilag, és vannak rossz dolgok is. Én azért próbálom nekem az a hitem, hogy a gyereknek a saját dolgot tanulás. Tényleg hiszek ebben. Tehát abszolút. És ezt is képviselem. Nem teljesen egyezik a feleségemmel a véleményünk, tehát itt azt jelenti, hogy nem mindig ugyanaz a kommunikációra, alkalmanként vitatkozunk is, ez egy teljesen normális dolog. Én sokkal kevésbé hiszek, és most itt lesz a nagy bomba ebben a mai beszélgetésünkben, sokkal kevésbé hiszek a szülői hatásba. Sokkal kevésbé hiszek. Miben hiszel? A szülő elrontani tud dolgokat iszonyatosan. Nem eteti a gyerekét, induljunk alapdolgok, tehát az alapvető dolgokat nem, hogy a szeretetet nem adja meg, a figyelmet nem adja meg a gyereknek, a lehetőséget. Szerintem mi kertészek vagyunk, akik az a dolgok, hogy locsoljanak, napfényt oda alakítsák, amennyi kell a gyereknek, mert valakinek több napfény kell, valaki inkább árnyékkedvelő, ha most növény oldalról nézzünk. Egyet lépjünk vissza, mert nagyon fontos dolgot mondtál, hogy a szeretetet fontos így megadni, és ez egy olyan szó, hogy mint a ketchup, sokféle ketchup létezik, és hogy a szeretetet kifejezni, hogy akkor most mondjam el naponta reggel, délben, este, hogy szeretlek, fiam, lányom. Nálad mit jelent a szeretet kifejezés? Lehet, hogy ez is jelent, hogy megint menjünk bonyolult. A szavak is fontosak, valakik nehezebben, könnyebben mondja ki. Apám szerintem életében nem mondta nekem ki, hogy szeret. Igen, de szeretett. Mert nem ez volt a nyelvezet. Miben érezted? Odafigyelésbe, tehát nekem például figyelemkontroll, jelen legyen. Ha felléptem mondjuk valahol, ő mindig jött. Tehát ott volt, tehát csöndbe el volt. Tehát de ő szeretett jelen. Ő volt, eljött próbára például. A zenei próba nem mindenkinek élmény. Tehát az el kell, hogy mondjam, tehát bizonyos részek újrapróbálása, hangos, stb. A tettei, a cselekvései által nekem abszolút adta a szeretetet. Nem azt mondom, hogy nem hiányoztak bizonyos dolgok, mert mindenkinél ilyenek előfordulhatnak, de azt gondolom, hogy mindenkinek meg kell találnia, és nagyon fontos, hogy mit akar mondjuk egyik fiad, a másik fiad, a harmadik fiad, mert nem az igényük, és rá kell tudni érezni. De most, ha valaki szaggatja, túl komplexnek tűnik, de azt érzik a gyerekek, ha szeretik őket. Oda busz hozzájuk. Testi érintés jelen van. Ha elkezd beszélni, akkor figyelsz oda. És néha téged nagyon nem érdekel, amiről beszél. És ráadásul nagyon összetetten tud beszélni arról. Megtapasztaltad. Igen, ezt sokszor tapasztaltam, de neki ez fontos.
és ezt kell figyelni, hogy neki fontos, nekem meg ő fontos, ezért meghallgatom ezt a gondolatmertet arról a témáról, ami lehet engem mélyebben, és nekem már mennem kéne. Megint Vekerdit hozom be. A tínédzser nem akkor beszél, amikor te szeretnéd. Amikor elkezd beszélni, akkor kell dobni a fakanalat, meg a mindent, és figyelni rá. Megvan az Zoránnak a száma, amit feldolgozott valamelyik külföldi banda is, vagy az Zorán dolgozta fel, üres bölcsőt ringat a holdfénye. Ja, és amikor ugye az elején, ne haragudj, fiam, nem érek rá. Igen. És ez megy verszakon keresztül, aztán 50 évvel később, fiam, úgy szeretnék beszélni vele, ne haragudj, apa, nem érek rá. Pontosan. És így ugyanaz jön vissza. Nagyon, mert ugye ez visszakapod egy kicsit ebbe vagy, hogy vissza is kapod ezt. Igen. Gyerekként neked van megélésed apukáddal, és hogy ez abszolút átjön, hogy te szeretve voltál, meg ilyen értelemben vagy is, hiszen apukád, ő itt van benned az emlékeidben, de hogy te sokat változtattál a te apai módszereden ahhoz képest, vagy te viszed ezt a vonalat tovább? És is. Biztos, hogy viszem, tehát a saját terápiámban rájöttem, hogy rengeteget viszek tovább. Én azt hittem, hogy nem. Tehát rengeteg dolgot, ezek főleg a viselkedéseim Hogy jöttél rá? A terápia. Tehát dolgoztam. Önreflexió, konkrétan terapeutával én is dolgozok magam fejlődésén, tehát ez egy fontos dolog, és ő világított rá, igazából a tények összerakása kívülről sokszor egyszerűbb, mint amikor benned vagy, hogy igazából te is nagyon sok szempontból ugyanazt csinálod, mint édesapád, és ugye, hogy de hát ő orvos volt, én nem vagyok orvos, de hát embereknek segítesz. Ja, igen, és a kapcsolatrendszer olyan erős, szeretnek téged. Ja, ez igaz. És azért hajlamos vagy nem feltétlenül úgy 8 órás munkarendet tolni, ahogy ő sem tolta. Ez is igaz. Tehát én tele van ilyen dolgokkal, ami abszolút rám is igaz. Ugyanakkor meg rengeteg dologban nagyon más. Tehát sokkal inkább én beszélgetek például a gyerekeimmel, sokkal inkább benne vagyok a család dolgaiban. Ő neki azért a munka, az úgy kitette az életének a nagyon nagy százalékát. Nem volt ritka abban a generációban. A férfi dolga dolgozni, hozni a pénzt. Társadalom még ma, nem tudom, a mi osztályunkban, a mi gondolkodásunkban, szerintem ebben egyezik a véleményünk, egészen más már egy szerepe az apának. Sokkal tágabb, több minden dolog van benne. És ez barátok is lehetünk a gyermekeinkkel. Az baj lenne egyébként, ha az lennénk, de úgy viselkedünk sokszor. Szerintem nem lehetünk barátok. Tehát nem lehet. Mit értünk a barát szó alatt? Amikor elmondom, én azt értem barát szó alatt, amikor neked, mint barátomnak, elmondhatok bármit, csak nem feltétlen bárhogyan. Viszont elmondhatok neked bármit, hiszen úgy igen. Így, nekem de szerintem a baráti kapcsolat, tehát én nem úgy vagyok, mint a barátommal, a gyerekeimmel, mert bizonyos dolgoknál én határt is szabok. A barátaimnak nem szabok határt. Tehát 18 alatt az felelősségem is határt szabni. Tudod? És ez nem baráti viselkedés. Megnézném a barátaimat, amikor azt mondanám, hogy te ezt nem csinálhatod. De csinálhatom. Azt mondanák rám. 18 fölött, ebben még új szülő vagyok, tehát csak fél éves. Az még egy kihívás, hogy mibe szólhatok bele, miben nem, hogyan, merre, mert amíg az én kenyerembe teszed, tehát most mondhatnám ez egy improvizáció. Hát az abszolút. Ez jazz a javából. Ez jazz a javából. Jazz zenészek vagyunk. Kérdésem az, hogy a mentális felkészülés, ugye mondtad, hogy azért Magyarország nem túlképzett még ilyen tekintetben, hát nem. Hogy az A, B, C-ben még ott tartunk az A-nál, és akkor jön a B. És a kérdésem az, hogy hogyan érdemes elkezdenie a gyerekeknek a mentális felkészültséget. Nyilván erre rengeteg megoldás létezik, de mégis van valamilyen komplex válasz erre, hogy hol kezd el. Vedd a papírt és írd fel azt, hogy ki vagyok én. Ez egy tipikus ugye, önfejlesztő kérdés, hogy tedd fel magadnak, és utána rájössz, hogy ezt nem nagyon tudod megválaszolni azonnal, vagy majd 50 év múlva. Igen. Vagy soha. Hú, de nehéz. Figyelj, a gyerekek nem arra vannak kitálva, hogy hatalmas reflexióval rendelkezzenek, sőt, ez 21 évig. Tehát a prefrontális kifejlődésre némi biológiát berakjuk, tehát hogy magamat azért tudom eléggé kontrollálni, az olyan 20-21 év. Tehát nem véletlen, hogy Amerikában mondjuk a felnőtt kor az 21-től van. Tehát én azt gondolom, hogy itt a szülőknek és a mindenkori nevelőknek, itt tanár és edző, azt gondolom, hogy rengeteg szerepe van. És leginkább a példát tekintem. Tehát ha én foglalkozom magammal, ha én reflexióval élek, akkor a gyerek is jobban fog élni. Tehát
tudod, a repülőre felszállsz, azt mondják, hogy az oxigénmaszkot előbb tedd magadra, aztán tudsz másnak segíteni. De itt az a jó hírem, hogy nem a gyerek felé kell nézni. Tehát hozzám sokszor hoznak gyerekeket, hogy foglalkozni kéne velük. És ennek a javarész az lesz a vége, hogy a szülővel foglalkozok. Semmi baj nincs az a gyerekkel. A legtöbbször semmi baj nincs. A szülővel van baj. Az elvárásaival, a meggyőződéseivel. Nekem volt már olyan ülésem, hogy 1 órát volt nálam a szülő, és úgy ment el, hogy ilyen levegőben volt már, mert annyi nyomás volt rajta, hogy minden tőlem függ, a munkában is, a hétköznapokban is, meg a sportban is, hogy vigyem, és ez minden, és ha én nem teszek meg, ő nem lesz nagy sportoló. Én meg azt mondtam, hogy én nekem meggyőződésem, hogy ez messze nem ettől függ. Tehát az ő dolga nem ilyen sok ebből. Tényleg lehet? Most szerintem lehet. De az én véleményem. És én látod, hogy így nyúl, tehát ilyen a háta szépen egyenesedik, hogy de jó, pedig olyan szörnyű szülőnek éreztem magam, mert ugye, én nem tudom, te mit látsz, de szerintem meggyőződésünk ma, hogy minden is tőlünk függ. Tehát mi a szülők meghatározók vagyunk. Meghatározók vagyunk, ez nem az én kutatásaim alapján, ha valakit érdekel, olvassa Judith Rich Harrisnek a könyveit, akik már 20 éve leírták azt, hogy negatívan. Tehát, hogyha abuzálnak egy gyereket például, egy önkörnyezetben van, ahol akár közvetve csúnya vállás van, nem etetik, nem ruháztatják, szegénység van, kiközösítés van, hosszú a lista, az hatással van az életére. Ha a normális szint, és most jöhet a kérdés, hogy mi a normális, de ahol nincs ez, ott jóval kevesebb hatása. Tehát azt mutatták ki, hogy 20 év fölött már nem tudtak szignifikáns korrelációt mutatni. Mondok ilyet, hogy egypetű ikrek, ugye? Akik genetikailag ugyanazzal a kóddal születnek meg, és jó pár egypetű ikreket külön neveltek föl. Tehát van ilyen, hogy egyiket idatták örökbe, sajnos ilyenek voltak, a másikat oda. Voltak, nem is tudtak egymásról. És azt, hogy egyik mondjuk egy szegényebb családban volt, másik egy közép osztályban, és ahogy gazdagabbnál. És rengeteg dolog tekintetében 0 hatása volt annak, hogy mennyire volt gazdag vagy szegény, ha szerető, elfogadó, támogató környezetben volt. Tehát mi megőrizzük, vigyázzunk rájuk, de az egy másik ember, amely egyébként apa-anya genetikájából, és rengeteg változóban, ami nap mint nap történik velünk. Tehát az egypetű ikrek is, egyik ezt a sportot csinál, másik, az találkozik Béla bácsival, az Kati nénivel, változtatja az életét, alakítja, de azt gondolom, hogy túl gondoljuk a mi szerepünket szülőként, és tudom, hogy most sokan azt fogják gondolni, hogy Atya Isten, ez meghibban. Ezt mutatják az eredmények. Még egyszer kimondom, a nem bántó környezetben, nem abuzál környezetben, mert az életünk végéig kihathat. Sajnos láttam már ilyet is, amin alkalmanként akár se a pszichiátria és se a klinikai pszichológia már nem feltétlenül tud úgy segíteni, mert egy annyira torz szemüvegen keresztül látod a világot, hogy ebből kitanulni, unlearn, angolul azt mondja, szinte lehetetlen. Tehát nagyon-nagyon kemény. Szerinted mi a legkönnyebb útja egy gyermeknek arra, akár 10 évesen, akár 18 évesen, van egy helyzet, ahol azt látja, hogy nyilván a szülő szeretne valamit elérni vele kapcsolatban. De ez az ő igazságát sérti, deformálja, szinte már nagyon-nagyon-nagyon mélyen beleváj, és hogyan képes azt, hogy a legegyszerűbb módon elmondani, hogy figyelj, anyu, apu, vagy akár a tanítónak, ez nekem nem jó. Ez bánt, ez fáj. Még úgy is, hogy emiatt akkor nem 5-ösöket fog kapni, hanem csak 3-asokat, de hogy ez már ellene megy az ő képességeinek. Mennyire lehet őszinte egy gyermek? Én szerintem lehetne. A kérdés, a közeg mennyire engedi el. Mert van az autoriták közeg, ahol valaki ezt elmondja, hogy tanárbácsi vagy edzőbá, ez nekem sok, ez engem zavar, ez engem bánt. Tehát én mondatokkal él, ha feltételezzük, ha ennyire kifinomult az ő önreflexiós készsége, mert azért nem túl sok van ilyen. Ezt elmondja, van az a környezet, ahol ez tipikusan ez az ellenkezés, tehát megkérdőjezed az én vezetésemet, és ez ellenszegülésnek. Ez rengeteg helyzetben sajnos még a sportban például jelen van. Az iskolákban is, de kevésbé. Tehát az iskolák szerintem egy picit előrébb vannak, és nyilván iskolák válogatják ilyen szempontból. De azt gondolom, hogy igenis kell, hogy mondhassa el azt a gyerek. Aztán, hogy egy családon belül, vagy egy iskolán, vagy egy sportközeken belül milyen meghallgatásra kerül ez, az egy másik kérdés. Mert simán lehet, ahol valaki azt mondja, hogy ezen nem is gondolkodtam, már is elgondolkodik, egy önreflexív felnőtt,
azért abból sincs olyan sok az utcán. Te ezt megkaptad már akár a gyermekeid részéről, vagy a sport Felém karrieres? meg, az biztos. Aha. Tanárok felé is, ők hajlamosabbak, mondom, hogy Waldorf iskolába jönnek, tehát ők Lazább elmondják a közeg, persze. véleményüket Aha. ezekre a dolgokról, és ez nekem nagyon tetszik. És ilyenkor örömmel hallgatod, még akkor is, hogyha ez pont a te szülői nézőpontrendszeredet így szépen leőrli, mert érdemes változtatni. Büszke vagy ilyenkor? Volt, amikor megsértődtél ezen tehát hogy jössz te ahhoz? Ezeken te átmentél ezen az evolúción? Persze. Mind a kettő, hogy jössz te ahhoz részbe is van, tehát mondjuk Aha. egy nyelvezet felém, Aha. amikor felhúzták nagyon magukat, és itt jön a határ. Tehát amire azt mondtam, hogy én megértem, hogy haragszol rám, ez a te nézőpontod, akkor is lefekszel 10-kor, most mondok egy ilyen teljesen triviális dolgot, de az a szó, amiket használtál, az kikérem magamnak. Tehát például, ezért kaptam kemény szavakat, nem vagyok egyedül, tehát a feleségem is kapott, amelyeket úgy éreztem, hogy ez túlzás, és ezt el kellett mondanom, de mondjuk nem vesztem össze így vele, hanem egyszer elmondtam, hogy ez nem fér bele, egyszerűen. A határ meghúzásnál ugye most egy óriási kérdőjel, én azt tapasztalom, és nem mondhatom azt, hogy az összes szülőnél, hiszen az összes szülővel még nem találkoztam. Pontosan, igen. Viszont viszonylag sűrűn találkozom azzal a kijelentéssel, hogy ez egyfolytában a telefonon lóg. Igen. Szóval a telefon az nyilván, és én színötös tanulók, és amikor azt mondja nekem egy színötös tanuló a vonaton, hogy hát én 5-ös vagyok, de én 8 órát telefonozok naponta. 8 óra. Én nem is tudom, hogy van annyi idejed, és mellette még színötös, és nyilván ezt úgy fordítja le néhány felnőtt, vagy sok, hogy hát ez probléma, mert ha a telefonban van, akkor nem ott van. Nem a valóságban van, hanem valami virtuális Hát világban van. A figyelembe. És hogy hogyan tudunk elmenni szerinted, van egy tipped arra egy konstruktív irányba, ahol mondjuk ez a telefonfüggőség, képernyőfüggőség, ami egyébként az ő otthonuk, szóval mintha azt mondanák, hogy figyelj, rossz az otthonod, ez rossz, és akkor mit csinálnak? Akkor legyen 9 óra 8 helyett. Ja. Van erre kivezetési mód, hiszen ebbe az irányba megyünk el? Ajánlanak nyilván módokat erre. Én azt gondolom, először is ez tényleg marha nehéz. Tehát tényleg most 89 sok. És ráadásul azt szoktam mondani, hogy bármilyen ilyen lapot kinyitsz, ott legalább 60 pszichológus van veled szemben, aki pontosan tudja, mit kell csinálni ahhoz, hogy te innen ne akarj elmenni. A játékok is úgy vannak kitalálva, hogy pont annyira feszítsen, meg a dopamin löketet úgy adja meg. Tehát ezek patikára ki vannak mérlegelve, hogy ez hogyan működik a legjobban, és ez ellen nem nagyon tudunk mit csinálni. Tehát, te a magánéletedben például, mert a gyermekeid még már megélhették azt, amikor a telefon megjelent, hiszen nemrég voltak még ők is kis lurkók, nem? Igen. Hát a lányom még BlackBerry-t is látott, tehát nyomógombos telefonokat. Aha. A fiam teljesen ebbe a és ti ezt hogyan kezeltétek? Jó, nyilván a Waldorfon belül van ez egy... A lányomnak például okostelefonja 14 éves koráig nem lehetett. Tehát ez ennyi volt. Könnyű volt abban a Waldorf, ha többieknek sem lehet, annyival egyszerűbb ez. De el tudom képzelni, hogy egy iskolában mindenkinek van, akkor a gyerek tényleg kirekesztve érzi magát. Tehát még egyszer mondom, itt a környezet nagy hatással van. De a fiamnál már nem. Tehát ő már 12 környékén megkapta az okostelefonját. Még nem lehetett, nem tudom, Facebook, Insta, accountja, stb., hanem nem tudom, Messenger kapcsolat. Voltak jelek, hogy most már feltétlen meg kell neki venni? Hát pont azért, mert a környezet is hatással volt, meg ugye a nővér, tehát ugye a nagyobb tesó, neki lehet, hogyan nem, tehát ott már engedékenyebbek voltunk, hogy jó vagy rossz, azt majd élet eldönti, de például még határozott a határvonal, tehát felügyeljük, nem azt nézegetjük, hogy mit csinálgat, de mondjuk neki 1,5 óra van a gyerekemnek megengedve a fiamnak. Annyi a telefonján keresztül, kivéve mondjuk egy messenger, ahol tud velünk levelezni. És ezt kontrollálja? Ő úgymond kvázi méri ezt a... Hát a telefonja méri, nem kell semmit csinálni, csak lezár. Szuper, nagyon szuper. Este, nem tudom, 9 után nincs telefon, tehát nem is tud foglalkozni. Van egy játékszabályrendszeretek. Pontosan, ami utál sokszor. Tehát aha. Egyértelmű, hogy nem szeret, de például a lányunknál 18 elmúlt, azt teljesen megszüntettük. Tehát ezt kivettük, és nem csinálja többet. Tehát szerintem fontos, hogy az első 14 évnél oda tudunk arra figyelni, megörülök, bocsánat, ha valakit YouTube-ra etetnek. Tehát például megy a bogyós babóca, és csak így tudja a virslit megenni. Hát hidd el, hogy nem fog éhehalni a gyerek bogyó babóca nélkül. Tehát ez őrület, amikor a gyerekeknek már ilyen óvodáskorban adjunk telefont. De akkor mindig azt kell megnézni szerintem, hogy mit csinál anya-apa. Tehát, hogyha anya állandóan a telefonját nézi, és a aktuális influencerével van elfoglalva, akkor ne csodált, hogy a gyerek
és azt akarja megnézni, amit te, mert az tök izgalmas, és neki is az kell. Tehát itt Máshol. megint azt gondolom, hogy mi kell, hogy magunk felé tudjunk egy ilyen kontrollt húzni, hogy például mennyit használjuk, akár a Te ezt telefon. meg tudod csinálni például az életedben Ó, nagyon, felnőttként? nagyon könnyen. Tehát Igen? én a telefonban nem vagyok így beleőrülve ezek, meg ha a munkámat végzem, például azt sokkal inkább a számítógépe előtt, mint egy irodai környezetben otthon ezt végzem, akkor ők is iskolában vannak, tehát én tanítok, akkor használom, de az emberekkel interakcióban vagyok például. Tehát nekem sok ilyen kalapom van, de az, hogy beszív órákra az Insta, vagy a Facebook, vagy akár 1 órára is, arra valószínűleg az én jellemem nem alkalmas. Tehát én nem tudok így rákattani. Ezekre engem nem érdekel ez. Nyilván téged rengeteg inger kényesedett el gyerekkorodban, fiatalságodban, és a későbbi fiatalságodban is, például a múlt héten, ami még úgymond egy picit a fizikai közegről szól. Igen, de a internet is létezik, tehát, de most ez egy inger, hogy mikor YouTube-on megnézek egy előadást valakinek az előadását, és iszonyatosan érdekel, amiről beszél, ezt tanulásnak tekintem, mert nem csak savazni kell ezeket a dolgokat, rengeteg tudást. Tehát a ChatGPT-re elsősorban úgy tekintek, hogy az ember tudásának egy olyan összefoglása, amelyet instant tudsz használni. Hát mekkora dolog ez? Te is használod? Ha rengeteget. Uh-huh. Rengeteget. És rengetegszer hülyeséget csinál. Tehát rájövök a baromságra. Tehát meg is tudom, tehát trükközni is tudok vele. Szerintem a ChatGPT-t úgy lehet jó kitalálni, hogyha te használod az agyadat. Használod. Ez olyan, mint a számológép annak idején. Ki tudtad számolni 648-szor 753 mennyi. Ugye? Uh-huh. Valaki fejből is tudja, ezt én most így hirtelen nem tudnám, de papíron ki tudtuk. Megjelent a számológép. Úgy de gyorsan lett meg ez a dolog. Most ugyanez, van egy gondolatom, hogy ez valahol van, hozzám nekem citálni néhány tudományos szakcikket, ami ezzel foglalkozott konkrétan. És nem a Google ehhez sokkal hülyébb, hogy a ChatGPT, és nekem kontextusba hoz ezeket a cikkeket, aztán rájövök, hogy 2 nem is létezik. Tehát létezik ekkora hibája az egésznek, hogy miről beszélsz? Oldalszámot mondasz. A saját cikkem, amin dolgozom, citálta tegnap, hogy az már megjelent oldalszámmal. Tehát látni kell, hogy óvatosan. Tehát nagyon óvatos, ez még messze nem olyan okos, Ez még a gyerekkor. de nagyon-nagyon jó dolgokra lehet használni, és pont ezért például engem a gondolkodásban például segít. Jönnek a gondolatok, hogy lehűlünk is, végig lesz a ChatGPT-től. A telefonra is ezt hitték, sőt a nyomtatott sajtóra ezt hitték, hogy minden ember meg fog hűlni. A Beatlesről is azt hitték, hogy ez a zenekar nem fog túl sokáig élni. Meg ilyen névvel. Persze. Pont a Meg ilyen hallja. Tehát, Általában a szülők, szerintem ez általánosítható, azt szeretik, amikor gyermekeik boldogak és sikeresek. És itt ugye ma, ahogy beléptél az ajtón, és valahogy szóba került maga a siker, mi a siker, visszakérdeztél, és engem nagyon érdekel, hogy te olvasodban mi a siker, és hogyan érdemes definiálnia mindenkinek saját magában, és itt most leginkább a gyerekekre gondolok, meg az őket támogató szülőkre, hogy nekik milyen sikerdefiníciót fontos találni. De benned mi a siker? nem véletlen, hogy az angolban a happy és happy with that, az az elégedett is, meg a boldog is. Tehát szerintem a boldogság, tehát az, ha örömre gondolsz, azt nem érdemes kergetni. Mert az csak egy érzet, ami visszaerősít, hogy valami olyannal foglalkozol, ami neked jó érzést tölt. Az elégedettség sokkal inkább szerintem egy olyan dolog. De a sikert azt tekintem, hogy van mindenkinek, és az élethelyzetekben is még változhat. 20 évesen lehet, hogy más, meg 40 évesen. Mindenkiben van valami, amiben jó egy hajtóerő, ami érdekel, ami felé megy, és azt tekintem sikernek, ha afelé mehet tovább, és az a foglalkozhat. Tehát ami benne, a magként benne van, és az kinőhet az a növény, és az látja, hogy ez működik, és tehát akkor nem fogsz dolgozni egy napot se, azt szokták mondani, bár szerintem a munka az nem rossz dolog, tehát azzal foglalkozhatsz, ami benned valamit megmozgat. Az nem tőled, meg tőlem függ. Eredetileg. Nekem ez meggyőződésem, hogy azt nem mi döntjük el, hogy mi van bennünk. Ezt lehet Istennek, lehet genetikai, sztochasztikus, univerzum, bárminek nevezni. Mindenki válasszol egyet, amit szeretne. Nekem meggyőződésem, ezt nem mi választjuk meg, hogy kit éppen, mint amelyik zene tetszik neked. Most miért tetszik neked a Beatles vagy a Rolling Stones? Ez nem úgy van, hogy akkor megmondják neked, és akkor tetszeni fog. Tehát nekem a siker az, hogyha valaki ezzel tud foglalkozni az életében, egész komoly százalékban. Tehát nem 100-ban, mert ez megint egy kamu. Okay. Olyan nincsen. De ha egy 70-80%-ban ez kitejt a napját. Úgy lehet, annál ez megvan.
Merem remélni, bár valószínűleg is hazudok magamnak elég sokat. Könyvelést is szeretem, például ilyen dolgokat vannak ilyen résznek, de az, hogy mondjuk egy hétköznap itt vagyok, és olyat beszélgethetek erről 11 órakor, az nekem például siker. Hogy ezt csinálhatom, és nem mást osztja be az én időmet, hanem én eldöntöm, hogy felé mehetek el. Örülök, hogy így éled meg a találkozásunkat, Abszolút. és itt vagyunk a végső akkordoktál, ha már zene. Oh. És a kérdésem az, hogy mi az a kép, amit a legközelebbről tudsz látni magad előtt, ahol létrejön az a fajta irány, ahol már az ABC, ugye, amit mondtál, hogy analfabetizmus, úgymond mentális állapot, Igen. meg hasonlók, amit el tudsz képzelni magad előtt, hogy a szülők, a gyermekek, a tanítók ezzel a tudatossággal, amiket feldobtál labdaként, élnek, tanítanak, tanulnak. Mit látsz magad előtt? Hát, ha egy előre ugranánk egy nagyot is, az, amikről ma mi beszélünk, akármi, aki ezt a műsort hallgatja, ennek a lelkületét és gondolatait viszi tovább, akár az én könyveim, vagy kártyáimat viszi tovább, arra beszél 10 év múlva, hogy ez nem volt nyilvánvaló. Hát ez tök egyértelmű. Én ezt szeretném megélni. Tehát, hogyha ezek a dolgok teljesen irrelevánsá válnának 10 év múlva, majd jönnek új dolgok, és azt mondanánk, hogy ez az ablakzsiráfon már túléptünk. Ablakzsiráf, te jó ég. Hát ő nem az ablakzsiráf, ugye ő a két könyved, nem tudom melyik született előtt. A győztes gondolkodás. A győztes gondolkodás és a figyelemkontroll, úgyhogy ajánlom szeretettel. És András Font Kenyeres, én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, és azt kívánom neked, hogy figyelemmel és azzal a nyitottsággal tudjál haladni önmagaddal, meg a gyermekeiddel, amiket elmeséltél, ahogy idejöttél, és köszönöm szépen, hogy a sikeredet megosztottad velünk. Tőletek is elköszönök, ez volt az Ezek a mai gyerekek és felnőttek című podcast sorozatnak az első része. Kenyeres András hallottátok, mint kedves vendégünket, keressétek fel az ő honlapját, biztos van egy csomó virtuális felülettel megtalálhatnak, és hogyha személyes mentális segítségre van igényetek, akkor szerintem vagy tőle személyesen, vagy pedig valamilyen kapunyítással megkapjátok. Folytassuk a beszélgetést, legyen szép napotok, és hát akkor játékra fel. Haléhoz, sziasztok!